Na jó, már sziasztok, ezt az itt part 23 a Minecraftban, és megint itt vagyunk ebben a világban. Lacival, és már, nem tudtátok, már rég kijött az 1.21, már előző update-ba. Majd part 25-be fogjuk majd a update-ot felfedezni. Mert már én találtam már egy trial chamber-t. Szóval igen, itt vagyunk, és én most megyek felújítani a házamat, amit a régi házamat Jankának. Janka az majd a nyáron fog bejönni. Vagy nem, vagy nyáron néhány nap múlva, nem biztos, hogy tudom hozni a gépemet. Nyáron rengeteget tudunk. Tudsz hívni. De amúgy itt van a... Nem itt vannak a fáim. Itt vannak a fáim. 4 stack. Na hát akkor... Nem. Persze, hogy nem. Értettem már lehet a right martolat. Akkor... Ez kell. Készen meg a bedroomok a villamos vonal valamiért. Valamiért azokat megépítettem, de nem látom még mindig az értelmét. Szersz a kaját. Fel tudom éketni őket. Szerintem az jobb lenne. Bemutatom, hogy én nem vagyok én itt vegán. Oda mondjam, hogy a legjobb szerezni kaját? Szerszel egy flint and steel-t, megéketet a tehét, aztán majd megölöd. De úgy szült húst kapsz, nem kell megvárnod ezt. Oké, a farmon már megy. Beetroot, az... Oké. Megyek a másik oldalra. Feljöttettem a render distance-emet, mert most már szerintem nem fog laggolni. Szóval, hogy lássak valamit. Igazából az a Trial Chamber, amit találtam, az nagyon messze van. Úgy azt a appot használtam, aminek amúgy meg lehet látnia. Igen. Oké, na hát akkor itt vagyok. A régi faluban még mindig élnek falusiak. Mert már mindenki meghalt. Itt vagyok. Felújítani a házat. Nem. Lesznek ezt tenni.
a bambuszfán, én is szeretem, hallod. Nagyon szét van rohadva. Ez kész már túlszállszod a fánt. Mert bambuszfát használok, szerintem jobban megéri használok normális fát. A bambuszfát szerintem másra fogom használni. Talán Budapesten. Kettő kő. Amikor szeretek fát szerezni D69. Fát szerezni D69. De egy rengeteg fa van. Ez hát hagyjam itt. De, van egy ötletem. Ki bambuszház, az tök felszakasz volt, szerintem építem meg bambuszba egyet. Ja, hoztam ágyat, passz, meg nem. Nem hoztam ágyat. A faluban biztos, hogy van ágy. A faluba megyek. Nem hoztam ágyat. A faluban biztos, hogy van. De élnek itt falusiak. Nem, itt színszen. Itt van. Nem akarok trédálni veled. Bizony. Na megmutatja, mennyire 1.21 ez a világ. Hát vagyok, akkor hogy nézhetett ki ez a világ, hogy kb. 1.19-ben. Szerintem számítom lett volna. Na 1.17-ben lett volna. Ott van itt valahol kaja. Ja, hát 2 steak, az ezt fájtotta, hogy... A spawn szigeten már rég nem voltam. Na, oké.
Rengeteg ilyen fa van. Mint egy teljes az körülbelül. Egy teljes fa, az körülbelül... Én viszlám mikrofonozat. Sandra, nem én voltam. Majdnem elérem 64 stack, egy stacket. Egy stack fát. Az a mi volt? Ez meg mi? Ez meg mi? Oké. Hát itt mi? Találtam valamilyen létrázhelyet. Ó, ez nagyon közel volt. Úristen. Ez meg mi? A jó ég hallott. Találtam valami nagyon szuszt. Találtam valami nagyon-nagyon szuszt. Uram, néztem. Mi? Valami alakutat talál... De jó. Nem azt mondok, és akkor tudunk rizsel. Kokuszkát is hoztam. Nem tudom. Jó. Itt ilyen toxik barátom. Bora, hol vagy? Itt vagyok a spam szigeten. Írd már neki, hogy te vagy arra. Írd már neki. Ajá. Megnézem, hogy ő ki. Nekem nincs az semmilyen olyan barátom, aminek azt mondanám, hogy tennyire. Nem biztos, hogy az egyik ilyen barátom. Igen. Nem biztos, hogy egyik barátodnak a parádja, mert hát van egy olyan opció, hogy egyik Na, barátom... másfél kiló csirke mellett hoztam. Pörköltet csinálok belőle. És akkor nem keverjük össze az izével. Ja, egyébként abban volt tegnap hús. Vagy hát írjak neki? Nem. Jelenleg csak itt vagyok a szalapútban. Leállítom, cettelek vele. Állítom, cettelek egy picit szólsz. Írtam neki. Na vigyél, hogy legyen? Csinálj a golyócskát. Hát, ha válaszol. Ebben jó lesz? Ebben mi volt? Vagy nem valami németül beszél, vagy valami. Akkor az jó, igen, ez az almás volt. Nem tudta hova tegye a barna, ellen. Ja, de a kiskanalakat Fogalmasnom, hogy csináljuk, hallod? Nem tudom, srácok, így bemond a szerverbe, így csak úgy valamilyen másik nyelven beszél. Ennek ilyen anime skinje van. Bora, itt nem találok a Spósziget, sehol sem. Itt van a házamba. Jöjjön a házadba. A régi házamba. Mondtam, hogy Jó, akkor megyek és megnézem a gyereket. adjak neki valamit. Tessék? Adjak neki valamit. Ez egy angol gyerek. Nem, ez itt. Valaki házadott volt ott, de azt a gyereket ezt megölöm, ha úgy. Bevettétek a gyógyszert a mamival? Akkor én amíg csinálom a kókuszkát, addig egyétek meg a gyógyszert. Aj, Jó? bronke! Rögtön felszippantom és viszem. Felszeletelem a kókuszkát,
Aztán odaadom a gyógyszert, azt beveszitek addig, és utána itt lesz a kókuszka addigra. Jó? Jó? Na, felszeleteltem, szippantunk. Hol a gyógyszer? Itt a gyógyszer. Valamit írtál neki? Szippantás. Azt, hogy ez irányba. Akkor most tőle. Szippantás. Ne sírogálj már. De Srácok itt a szerverben. Én leszem meg. De a partot azt nem veszik el, rontom srác bejött a szerverbe. ez furi egyébként, De nem tudom ki az az egyet, rám turidoni. Kettő. Róza is rossz, de ennek nagyon finom íze van. És ennek nincsen semmi utóíze. Zuzó! Akkor menj oda a fához. Nyolc Van gyere, neki Boci. felszerelés. Nem, én nem adtam neki. Volna most komoly. Én nem adtam neki felszerelést. Szerintem a látáimpól volt. Szerintem a látáimpól volt, mert a látáimpól volt egy basszát. Na, én úgy szoktam a rózával. Kapok egy dolgot, lenyelted. Tehát itt illajval adom, is tudod nyomni könnyen. Különben titok. Elég az egy kórt, mert aztán Ez egy angol játékos? Nem, Angolja? nem. Valami nem is tudom milyen nyelven beszél. Talán német, vagy orosz. Szerintem nem orosz. Ezt a gyereket ezt most De ne a fogadhoz, bocsánat, jó? Az lenne a lényege, hogy így, figyelj, cica, így halakjál rá így. Úgy. Úristen. Kommunikálni vagyok. Ez itt egy Enderman. Amúgy is kell nekem az Enderman az Enter szemért. Istenem, kivesz mindent. Úgy, na így kell, ez az, így kell, és akkor sokkal könnyebben belemegy a szádba, mint hogyha a fogadon kívül így. De most nem is nyomtam, sunyi. Cica. Az meg el fog fogyni közben a vízzel. Van ideje hozzá. Úgy, nincs. Gyere ide. Megalod? Megeszem a követ. Ideje hozzá, mert nagyon Töltesz bele rátkapott neki, a mami? gyerek. Nagyon rád kapott. Ja, Valami Istenem, valami föl kell volt. kelni anyának, látod? És csúszik az meg. Fut. Kígyó. Nem, az. Igen, adtam neki futót. Ott a bicikli. He don't have any. Na, hogy emberünknek egyik kéne mutatni. Mi a bajod vele? Jó íze van. Nem folyt ki. Nem van benne? Tessék, igen. Mit írtál neki, hogy nincs? Nekem nincsen kajám, szóval nem tudtam adni. Ja, ez érti, amit beszélek, mert valami tök másik nyelven beszél. Ez így egybe belemegy, jó? Tudni. Gyerünk. Aztán nem a Google Translate-et. What the means, hogy do you... Miért mit kell lefordítani, Alexander? Bejött valamilyen random srác, aki szerintem nem is tudom milyen nyelven beszél. Ezt Hol tudod van? milyen nyelv? Német! Hát... Akkor eltaláltam, hogy németül beszél. Ha itt él Németországba. Bejött egy német szerverünkbe, ezt nem tudtam. Tudod, balra ezt a gyerek, de ez kinek van megfrendbe, vajon? Szerintem, mert nekem van egy olyan opció, hogy be tud jönni a barátom, a valamelyik barátomnak a barátja. Talán az annak a barátja. Ennek a gyereknek, Mi történik? Megoldad? ennek a gyereknek 3 achievementje van meg jelenleg, ez egész más. Achievement, könyörüljetek már meg rajta. Achievement. Ha már magyarul mondjuk, akkor is legyen ő. Üss egy fát addig, amely egy fablok nem esik belőle, nincs meg a leltáradat, készít portács, aztán 4 deszkából. A Lizenek volt egy nagyon jó Hallod a gyerek? kabaré a Gálvölgyének a juhász elődött a zenebutiknak a műsorvezetőjét bonyolta. Parodizálta ki, bocsánat. Hanem ne kötek egyet! Zenebutikkal. Nem tudom, meg kell ráállítanunk, én Abban tudom azt. hangzott el az a
YouTube. Ich bin Totten Gräber. Azt írta, hogy te A egy... másik meg az volt, hogy és most Hát egy itt te puta vagy, német azt írta. banda következik, és akkor ilyen feje volt így a izének, így ilyen mozgással valahogy így rázta a fejét, mert azt csinálta mindig Minek írta? az előd, ez a juhász előd, hogy mikor így mondott valamit viccesen, akkor volt egy Ja, ilyen megold, mozgás, de nem tehát- figyelszem, akkor hiába csinálom, hogy így. És a Gábor meg így adta elő, hogy egy német punk banda következik, Szerintem Rage volt, és azt mondja, hogy mit tudom, az Ich bin Totten Gräber. Óra mész, nem mit? Ez itt meg mi? És ezért azt mondja, hogy a szám címe pedig Zürich, Goethe, Einstein, ami gyors magyar fordításban annyit tesz, hogy Zürich, Goethe, Einstein. Ez kurva jó volt. Mi? Úgyhogy a Itt van újra, itt van Zürich, újra. Goethe, De most te volt meg? számot hallgatott meg. Az ennél most innasz. Ne köteket ilyen. Az mennyire súlyos egy műsor Meg volt. itt köteket. Köteket mi akar? Hát szerinted ki fog nyerni? Egy Képzelj egy olyan naturális műsort, szettesz, ahol vagy egy... megpróbáltak mindenféle műfajt beletenni, és ezért volt olyan, hogy beszámoltak a Zeneakadémia vonós 4-es koncertjéről, Nem, aztán ami igazad órától bejátszottak Üt. egy számot. Szerintem úgy kötegetni akar. Az egy ilyen popének. De szerintem félhosszá tudni. Elég fulira sikerült az a műsor. Bár Abba tudsz volt németül? azért annyi jó benne, hogy Ez meg mi? megismertek az embereket olyan műfajokkal is, amire Beszállta onnan sem magát. Ez nagyon okos. Nagyon okos volt. Nagyon okos. Kevés rossz, hogy a gyerekek elmenjenek mondjuk egy zongora versenyre. azt Ja, meg emlékszel arra, amikor valamiért kreatívba tett be engem a szerver? Volt egyetlen opera házban. Ezek most elmondom a jóreknek, képzeljétek, engem a szerverbe kreatívba tett be. Elmentetek az opera házba megnézni az opera házat. De amúgy, Volt ilyen. Tehát hozták kirándulást az opera háznak. a videó settings, lejjebb teszem a render distance-on, mert előre tudom, hogy mi fog történni itt. Próbálok kérdet szerezni, hiszen egy opera előadásra mit szól. Na most köteket? Nem egyszerű, de Nem érdekel, hogy elrontotta a házamat valamennyire. akkor egyszer fölmennénk anyádék. Mi történik én a toxik gyerek? Ja, amúgy ez ugyanez a srác. Megint megoldom. Elmennénk operázni. Hát ha Rachel... Igen, Rachel. Olyat keresett, bár mondjuk az RTL jobb lenne, tudod, azt mondtam. Akkor hogy Rachel. RTL-ben van fordítógép. Az operában, hogyha olasz az opera, akkor azt látod, hogy dagadt férfiak meg nők énekelnek valamit olaszul. Legyőztük. Volna éjszaka van. Nem, hogy anyád, mert picit aztán itt hagyom. Van itt valahol egy ágy. Ugye a faluszitól elloptam? Nem. Nincsen egy paradicsomot még hűtőben? Ugye a régi házadban van ágy. A hűtőben. Az a egy darab? Itt szinten ágy. Hozott Gondoltam, hogy zöldséget. azok az algyúk, 449 Ó, igen, itt tudok craftolni egyet. És a paprika, és a hagyma. Azok olcsóbbak. Szörnyek vannak a Attól közelben. félek, hogy az Aldi is úgy csinálja, hogy az egyik tök olcsó, a többi pedig drágább, mint a piac. És akkor visszahozza az árát. Nem vegyek paradicsomot? Te mindenképp mész az Aldiba? Ez ilyen tök random volt. Hát mire visszaérek, addigra minden nap feljeltek. Ja, jó, hát akkor nem. Akkor nem fogok. Legközelebb már felevett jelenbe. Figyelj, én Ha már ebből rengeteg fura dolog történt ebbe a partba, hallod. Beléptem a világba, aztán kreatívba tesz be. Alexander, beléptél a világba, kreatívba. Csináltam tegnap egy raheli gyümölcsalátát. Alma, málna, áfonya, sárga barack és megy van benne. Zabáljál már Van belőle, mert zöldség ráöntöm a szaláta? fejedre. Van zöldség szaláta, mert én azt Nem, szeretem. nem zöldségsaláta, gyümölcsaláta. Add már ide. Jó, anyádnak adok. Na, kérdezd meg a haverodat, hogy ő enne málnás, meggyes Ennél gyümölcsalátát? gyümölcsalit. Mert hogy te nem eszel. Hát, én a zöldség szalátát szeretem. Jó, ez mind zöldség, csak színesen. Szóval a zöldség meg a gyümölcsök között van különbség. Ja, a leszaromból elveszem az extrát. Ki? Nem égetett.
Ja igen, apa. Ja igen, az a gumi, ami a tudom. Nem, Barna, nem beszélünk ilyesmiről. Beszélhet Nem, róla, nem. miért ne beszélhet? Igen, akkor beszéltek, akkor az a gumi, ami miatt tudok szexelni, és nem fogok. Miért a kotongumiról? Kottongumi, vagy minek hívják. Cica, melyik a jobb? Ha 14 évesen azzal jön haza, hogy hogy unoka lesz, vagy azzal, hogy kér még kotongumit? Hát 14 évesen. Ma vagy. Később? Én is 14 Ja, voltam. mi a jó égről beszéltek? Jó, minden. De rengeteg fura dolog történt ebben a partban. Például azt amikor... Jobb, de emlékszem, amikor keresztem a Trial címpert, akkor... Szerintem azért tett inkább kreatív módba, mert hát... Nem is tudom, mi a fasz volt az. Riportáljam azt a bakot, hogy betesztek, hogy tök random kreatív módban, mert én csak túlélőben voltam. Van egy screenshotom, hogy megtaláltam a Trial címből túlélőbe. Vagy nem egy screenshotom, hanem egy videó róla, hogy megtaláltam. Szóval igen. Van egy leszedem a tetőrészteket. Ja, oké. Én addig a ládából kiveszek növényt. Ha nem lopta el. Nem lopta el, oké, az jó. De valami most hagyjam magamat, hogy öljön meg. Ne hagyd magad. Ha logikusan ne hagyd magad. Szóval ennek a világnak a históriája, az nagyon fura. Megmutattam neki a csirkemágusit, mert hogyha így előre látja, és ugye rábólint, hogy így, akkor az azt jelenti, hogy fog enni. Az a gyerek még egyszer belép, az már De- az életére megmondjából. Hát most Igen. nem adok. Nem bízok német gyerekekbe. Megkövetem a szervet. Oda szóval, akik találtak a második világháborúban a németek, azokban nem bízok. Jaj, Alexander, megbeszéltük ugye, hogy miért volt a világháború, és nem a német emberek csinálták a világháborút, hanem néhány német politikus, akik újra fel akarták osztani a gyarmatbirodalmakat. Ugye, Bocim? A politikát mindig úgy kell nézni, hogy azt néhány idióta vezető csinálja, az embereknek szívnak Most miatt. németek voltak, ausztriaiak voltak. Tisztázzuk, Ausztriában született, de ő német volt. Ettől függetlenül ugye Ausztriában született, mert akkor még ez a két ország úgymond átjárható volt a nyelvük miatt. De Ausztria különálló ország volt. Aztán később, mikor csatolták hozzá? 38 környékén? Ausztriát mikor csatolt a Németországhoz? Még a világháború előtt, ugye? Hát te vagy a történelem szakértő. Nem tudom. Miért nem érdekel? Miért érdekel? Valamire a második érdekel. adás meg az aranyúra? És miért nem érdekel a világháború? Nekem értek a világháború. Nem, mindegy, nem értem. A logikát. Vagy rossz. Mivel lassan kezd összejönni. Ez a rész, most már csak a üvegeket kell pótolni, és már... Hát aztán egész tetőt itt be kéne, hogy le Már kellene sem kasni. mehetnénk haza. Igen, majd szerintem folytatom ezt majd. Vagy szerintem már ennyi elég, mint... Ez a tető amúgy egészen szépen néz ki. Üres? És majd az üveget bepótolja Janka, mármint én eddig újítottam fel. Ezt elviszem, jó? Én ennyit újítottam fel, akkor indulok. Mostanában ráálltatok a tojásevésre megint, hál' Isten. Ugye? Uáááá! Nézem a cikóriát? Van, szerinted nem kellett volna megölnem ezt a gyereket? Hát megütötték át? Rá volt veled valamit? Megütött többször egy csak kétszer vitte, de... Mármint szerintem ilyen 5 ütés, mármint ha kétszer ütött meg, akkor még ne, hát ha 5-ször, akkor már igen, akkor öld meg. Szóval az a kétszer szerintem csak egy véletlen volt, vagy valami. Azonnal egymás után volt. Csak így puff. És még 3-szor venném egy ilyen kötekedésnek, mármint...
Ez ilyen kelet-koreai izé. Észak, tél, kelet-koreai. És akkor még azt mondja nekem, hogy így gyilkos vagyok. Nem azt mondta, hogy te hülye vagy te puta vagy valami olyasmit mondtad. Na akkor szerintem már meg kellett volna ölnöd. De akkor menjél vissza. Akkor meg... Ja, én veszetem. Akkor itt van a hajó. Gyere fel. Jó. Akkor menjünk. Amma elkezdtem építeni Budapestet. Az lesz, hogy lepaszok néhány blokkot a földre. Aztán megvan. A barna logika az, hogy hát én nem fogom így szépen úgy 10 partot úgy több mint 15 partot elkölteni egy rohadt városra. Ami úgy szúnyán néz ki, hanem csak lepaszok néhány blokkot, aztán hívok egy városnak. Aztán lesz egy ilyen egy darab szép ház, megcsinálom parlamentet, amire több partot fogok szánni. Többi ház az nem is fontos, mert én nem fogok én csinálni külön házokat. Egyébként nagyon idegesítő volt hogyha azért még maradt volna, hogy én konkrétan üldöztem volna. Én átvettem volna bent. Hát igen. Akkor volt egy srác a szerver számunk. De figyelj, legalább a nézőid most már láthatnak egy kis PvP-t. Igen, volt egy pici kis harc. De volt azt hiszem, amikor betett a Petrok kreatív a szervert, már még mindig nem tudom miért, de valamiért. Úgyhogy fel néhány kaján, mert már éhezek. Rájöttem matonatúj mód, hogy kell szerezni kaját. Feléketett a tehént, aztán letrakt. Ez itt a leggyorsabb mód, hogy szerezzél kaját. Mit csinálsz, Burno? Megöltem leékettem egy tehenet, meg egy malacot. Szerezzek kaját. Ezt ne ölje meg, mert hát kell a kaja, én nem vagyok vegán. Igazából emlékszem még úgy a part valamennyiben, amikor kaját akartam szerezni, és megöltem egy bárányt, és valamiért elkezdtem megölni, hogy nem. Valamiért elkezdtem. Igen, mert nem tudod megölni azt, de az a bárány, az az én bárányom volt. Ja, az a te bárányod, azt hittem, hogy az egy random mesterséges bárány volt. Hát ezek itt bárányok, szóval, ezek itt normális bárányok, szóval, igen. Ezek tele van kajám. Na akkor megyek a Cunker részre és lepaszok néhány blokkot. Az meg milyen jó Miért észre. mész oda? Megcsinálom Budapestet, megcsinálom parlamentet, utána lepaszok néhány blokkot körülötte. Talán a budai várat. Ne Budapestet, Merestéres. A jelszletem Budapest, amit most már megvan. Én szeretek városokat építeni a Minecraftba. Ez egy igen hobbi. Hát ezt a részt már úgy eldobtam, mint Janka. Janka nem lesz otthon ezen a héten, szóval azt majd talán majd nyáron fog jönni. Már azt mondjuk az iskolának már egy hét van, és az utolsó hét az már csak filmnézés lesz, meg aztán néhány ilyen játék. Vagy játékos órák már nyelvta. Maximum matekból fogunk még tanulni valamilyen intökből, nem tudom miért fogunk, mert le vagyunk maradva. Szóval matekból még lesz tanulás, de az csak egy óra. Legtöbb órában már nem lesz tanulás. Szóval igen, végre, most már ezt hívom már egy ilyen, az utolsó hétnek egy ilyen pici kis ilyen levezető hétnek, hogy már befejeztük ezt a art. Az ötödik osztály kemény volt. Meg a félet, mert orosz betűkkel. Szerintem csak azért jött be. Nem visszaemlékeztet a második világháborúra. Nem tudom miért jött be egy német gyerek, egy ilyen
Szerintem azt hittem a német, hogy mi ilyen oroszok vagyunk. Német gyerek azt hittem, hogy mi ilyen oroszok vagyunk, aztán akart minket ölni. De szerintem ez a te haverod lehet. Foka. Hát nem, mert nekem nincsen ilyen... Egy ideig azt hittem, hogy Túri Dani volt. Hogy mondtam. Én is, de utána rájöttem, hogy ez nem lehet. Mert neki azt mondta, hogy Szapolc. Arra emlékszem valamilyen Szapolc, minek hívják. És mondta, hogy éppen jött Túri Dani. Ez jó, ez jó. Akkor felhívtam volna a Viberen. Oké, na építem Budapesten, már szeretek városokat építeni. Az egy ilyen hobbim. Nem tudom, milyen bambuszfám, fel akarom használni valamire. Hát picit egy szomúnya lesz, mert hát én nem fogok kipaszarolni 10 partot, mint Kelet-Koreának a fővárosával. Kellenek itt már láták. Kifogytam már a látákból. Meg most mit csinálsz? Megépítem Budapestet, mert szeretek városokat építeni. És én nem fogok már megint 10 partot kidobni, mint a Kelet-Koreának a fővárosa, és már megint mi történik. Bedrock Edison, mi a jó eket színálsz? A fosz. Úristen. A fosz már. Istenem, ne laggolj már, mert felroppantotta a creeper a házamat. Úristen, most már megint mi csinál, miért laggol ennyit? Végre visszatért. Hát ez egy picikei fosz. Megint felroppant egy baszott creeper. Itt van a creeper Hát a foszt már hallod, a foszt. Én adtam akkor szép szó újat nekik. Szétrombolták a házamat, hallod? Én hallod, költözök ebből a házban, ez a ház már nagyon-nagyon szar helyzet, ez nagyon rossz. Ezt túlélem, mert van 40 fám. 40 fából nyugodtan meg tudom búszni a házamat. De legyen már ezt a szart. Ez a ház egy nagyon-nagyon romagy helyzetben van. Ezt a ház nagyon... Meh. Azért volt bajom, már német volt. Szerintem az Zazának az egyik ilyen barátja volt. Tudja, hogy ő lehetett. Hát miért lenne az Zaza? Talán. Vagy nem is tud németül. Vagy talán. Szerintem ő lehet. Mert ő tud németül. Igen, Zaza tud németül. Az Zazának egy ilyen altokán. Hát valamennyit tud egy picit. Kérdezem, milyen quizzeket tőle, aztán tud egy németül. Hát a foszt már, nem érdekel. Ugye el van baszva a házam. A creeper után. A creeper meglepetés után egy picit elbasztam a házamat. Szóval nagyon furán fog kinézni. Na érdekel, most már megvan a... Basszatok néhány ilyen blokkot. De jó. Szerintem ki a legszegényebb Minecraft játékos, aki valaha bejött a szerverbe? Hatod? A testvérem! Vagy nem, az a srác, mert neki már van masszát. A testvéremnek semmije nem volt egyszerűen.
testvéremnek semmilyen nem volt. Szinte rengeteg ember már bejött a játékba. Most tudom, rengeteg már bejöttek ebbe a szerverbe. Ha te vagy az egyik főszereplő, a bejött Dani, Zaza, én meg te, és bejött egy barátod, utána pedig bejött még a másik barátod is, egy nagyon rövid ideig, körülbelül 2 percet volt benne a szerverben, ami kilépett valamiért. Miért lépett ki? Az a Tünde, hogy minek hívják? Ja, mert mondtam neki, hogy itt nem fog mindig játszani, mert nem tud, mert ez nem egy reál, ezért kilépett. Anya! Anya! Előfizeted nekem a realt? 7000 forint havonta. 7000 forint havonta. Meg 5-ösöket haza, vagy maximumban. Akkor tanulok. Ez most 3 hónap múlva lesz. Akkor nyáron, ha fizetsz akkor ilyen több játékosokat. Nem fogom előlegezni azt, amit nem teljesen. Én akkor a szapukám elő fogja fizetni, mert a szapukám minden volt fizetsz nekem valamiért. Engem talán majd lesz egy ilyen rám a jövőbe. Talán. Szóval majd jöhetnek a barátait. A rendben bármikor be lehet lépni. 10 játékos max. Na megépítem Big Boss Budapestet. Azért hívom Big Boss Budapestnek, mert tehát volt egy olyan accident, amikor a nagymamámék előtt mentem, aztán ott volt egy Big Boss Budapest, aztán mamámék, az angol volt, mamámék pedig azt hitték, hogy azt mondom, hogy Big Boss Budapest. Aztán mondtam, hogy miért. Aztán megbüntettek engem, hallod. Igen, a nagymamámék nem tudnak angolul. De én már használtam. Egyszer volt egy ilyen angol srác, amikor kereszte az M4-es metrót, mamáig próbáltak segíteni, és így elmondtam direkciókat angolul. Nem tudok németül. Ó, elépítsem Budapestet. Ó, megint nem hoztam ágyat. Ennyi voltam, azt van ilyenkor. Pont egy faluba vagyok, és nem hoztam ágyat. Akkor... és ki kérem a szarnát. De már ilyen szerintem már a lakhagynál kiköltözött volna. Arra házom a hanyra is nem mondott volna. Túl pici volt. Tudom, majd arra a bambusz részre fogom építeni, ahol levártam az összes bambuszfát. Bambuszt. Nem ott fogok lakni. A Cunkelben építem Budapestet. Mert a Cunkel a Stékeppen Magyarországhoz tartozik. Aztán a potátóm. A potétóm is. Anya, van krumplink itt? Otthon. Ja, anya, akkor mindjárt szok én ellen. Hát, anya, logikus gondolkodás, szerintem mindjárt szok én ellen. Krumpli. Itt rá szeretük a krumplira itt ilyen képernyőt, azt nem azt játszok. Nem is, ez annyira hegyes, ez a környék, már felészattam. Na jó, már nem vagyok én ilyen hülye. Itt jó lesz, itt jó lesz. Majd a beleegyeztes, hogy inkább te építs Budapestet, szerintem haszontalan. Inkább. Milyen projektbe kezdtünk bele? Valamilyen ilyen projekt ötletet? Kell Magyarország Kickstarter. Te most ilyenek mit csinálsz?
Szortírozok. Azért látszik, hogy tök random dolgokat csinálok. Hát, mi jelenik? Én nem fogok faluszikat ölni. Én nem akarok faluszikat jelenleg ölni. De amit azt szoktam legtöbbször csinálni, semmi. De én Iron Golemet én szoktam ölni, mert azt szerintem már mindenki csinálja. Szerintem melyik a jobb faluk? A rékik vagy az újak? Az újak. Aha. Miért? Szabban néznek ki, szerintem azért. Majd ha már... Én szerintem hasznosabb. Tudsz lopni ágyat, tudod ölni a Iron Golemet, ha kapja ingyen baszat. De azt szoktak a Minecraft játékosoknak a 99%-a csinálni. Hogy megölik az Iron Golemet, aztán lopják az ágyakat, meg aztán mindent ellopnak a faluba, aztán el is égetik. Azt szoktam néha én csinálni, legtöbbször, ha találok egy ilyen tökéletes falut, akkor én azt nem szoktam beészelni. De ha nem találok egy blacksmith-et, hát akkor minden faluszit meg szoktam ölni, meg aztán minden csak idegez, hogy is szarfalu is van. De ha egy jó falu, akkor maximum csak a blacksmith-et szoktam kirabolni, aztán annyi. Azt békén hagyom őket. Ez szarul. Vagy hát a blacksmithnek vannak gyémántjai. Akkor szoktam kirabolni őket. Na itt Iron Golem. Nem tudok mi az Iron Golemet, ott már szokász volt. Most már egy ideig nem, amúgy most már egy ideje nem haltam meg. Azt észrevetted? Hogy a partodnak az elején mindig meghaltam. Úgy rengeteg partban mindig meghaltam. Azt a part 15-ben sikerült nem meghalnom. Aztán onnantól kezdve már alig haltam meg. Maximum a netőrben párszor. Az utolsó halálom az szerintem part 17-ben volt a netőrben, vagy part 18-ban a netőrben. Mostanában csak így rengeteg ilyen... Mostanában inkább... Rengeteg ilyen... Köszeli... Megszerelem a Twin Towers. Megszerelem a Twin Towers, amelyre nem fog oda jönni, Zaza. De felszorolom, hogy kik voltak eddig a szerverben. Szóval benne voltam én, meg te. Mi mindig benne voltunk, szinte. Én mindig benne vagyok már, mint... Igen, persze. Én mindig benne vagyok. Meg aztán te is benne voltál, úgy szinte a Success Partba, kivéve 2 partban. Part 2 meg part 10. Dani is... Zaza is benne volt. 4 partban benne volt part 2, part 3, meg part 4. Nem, az 3 part volt bent. Szóval Zaza is benne volt. Utána jött Turi Dani, ami egy partban jött be, ami is part 1 volt. Szóval az már 4 ember. Bejött a testvérem, ami part 8-ban, meg part 10-ben volt. Szóval a testvérem is benne volt. Amúgy az NPC barátom, ami is part 4-ben volt, arra még emlékszel? A NPC-re? NPC barát. Az egy nagyon érdekesítő toxic player. Szerinted, szó szerint csak egy robot irányított, hallod? Beállítottalak téged ilyen piroszra. Igazából véletlen volt az a szó, ez csak össze-vissza ment, a mobilomon játszott. Le is videóztam az NPC-t. Anyaszén volt. Ott egy creeper a házat előtt. Igen, az már 6 volt. Bejött az a srác, tudod, a mai epizódban bejött a srác, a német srác. Szóval az már a 7. Aztán a másik 2 pedig a barátait voltak. Amik majd egyik benne volt a part 13-ban, a másik pedig... Hát benne volt úgy 10 másodpercig. Itt majd ha elő lesz fizetve majd aztán a Realm szerver, szóval aztán egy Realmen lesz. Akkor majd jöhetnek be. Akkor majd szerintem be fognak jönni, mert ott bármikor be lehet menni a Realm szerverekbe.
Szóval úgy, körülbelül lesz úgy kettő játékosom. Úristen, mennyire menő lenne ott 5 játékos lenne már végre. De partok van. Ott egy creeper a házat elő, ott egy creeper. Öld már meg, Léci! Meg fog dogolni. Most már az ajtót előtt. Megölted? Nem. Nagyon laggolok Mit éppen. az, hogy ölted? Itt van creeper, itt van. Jött le ide creeper. Nem foglak téged bántani. Nem foglak téged bántani. Cuki creeper. Cuki. Oly. Dogolj meg, nem foglak téged bántani. És meg is jöttem. Megnéztem, hogy hol tartasz a házadba. Nem is öld meg a creeper? Megöltem a creepert. Azt öltem meg. Itt van a pusz. Meg mindig megvannak a lebekül látak. Ez így nagy trend nálad. Most. RIP-re lebekül látak. A part 30-ra fogjuk legyőzni a Szent Szárkányt. Tessék? Amúgy én is elrendteszem amúgy. Itt. Veszélek egy ilyen nagy darab ilyen... Jaj, igen, már tudom, mit fogok csinálni. Csinálni fogok egy ilyen nagy darab ilyen láta, meg így szépen elrendteszem a cuccaimat én is amúgy. Szóval felújítom a házamat. Mondjuk azon lehet ilyen összedobva az egész. Nagy darab kupra jár, igen. Én ott fogom felhasználni a bambuszfámat. Szóval ott lesz egy ilyen... Mindent el fogok rendeszni. Szóval lesz egy ilyen fa. Szóval lesz a fa. Fa cuccok, meg fa minden, amiben van fa, igen az. Lesznek a ércek, a szettek, meg aztán ilyen random dolgok. Azt el akarom rendezni. Jónak hangzik, én jelenleg most dizsájnolni fogom a házamat. Ezt megszállom a lebekül átalmat, az mindig, az mind a világban kéne hányni egy lebekül átalmat. Való neked van nagyon sok cukornádad? Cukornátam? Hú, hát talán van, alig tudok csinálni egy cukornát farmot, ha akarsz. Mert van úgy, körülbelül 3 cukornátom lehet. Akkor tudok csinálni egy cukornát farmot. Tök gyorsan amúgy. Ja, de nem kell, csak kérdez. Na, hát szeszem el ezt a... Akkor lemegyek ilyen kőrészre, mert hát én a foszt nem fogok én... Ez komoly. Ez most szó szerint komoly. Én nem fogok építkezni. Akkor én itt készítek egy ilyen szép kis helyet. Diorit, ez most komoly. De akkor szaplok. Te szereted a kránitot, meg a dioritot, meg a anteszitot? Azokat szereted? Azokat a blokkokat? Én nem. Nem. Hát én nem. Hát én azokat utálom. Azok annyira csúnya. Első, amiért utálom őket. Annyira rohadt csúnyán néznek ki, hogy Mi hihetetlen. van, barna? Mi? Eltűnt a kardom már meg. Rengeteg fura történt. Oké, 3 fura dolog történt ebben a partban. Első, amikor bejöttünk a partba, amikor még nem videóztam, akkor valami kreatívba betett a játék, aztán át kellett mennem túlélő módba. Szóval szalászokat rá kellett mennem. A második pedig az volt, hogy bejött egy random srác a szerverbe. Most pedig eltűnt a kartot. Hát, szerintem rengeteg fura dolgok történt ebben a partban. Hívjuk el a furat. Barna, flisz. Ide jöjjek, oda jöjjek, oda menjek, oda menjek. Hú. Nagyon laggol. Azért van innen más lesz. Ha barna, flisz. Mire? Mibe? Ja, igen, akkor... Ó,